Na, mi van? Aranyapám. Semmi. Gyilkol az ideg, mi? Jaj, nem bírsz magaddal. De jók a táskáid, te paplan szemű. Ne így el, figyelj, nézd meg. Egy gyűrű mind fölött, egy gyűrű kegyetlen. Egy gyűrű a sötétbe zár, mert bilincs az egyetlen. Egy gyűrű kegyetlen, bilincs az egyetlen. Rólam mit mondott ez a mocskos gyerek, mi? Mi mit mondott? Na, mit mondtál, Jóska gyerek, most pofázál? Szóval bárd meg, én nagyon vertünk, mi baseball-ütőkkel, meg ilyenekkel? Ilyet soha nem is mondtam. Mi nem mondtál? Ne hazudjál, te köcsög! Te, mert fölrúglak! Mi? Én nem mondtam ilyet. Miért nem mondtál? Miért nem mondtál? Miért nem mondtál? Én nem mondtam. Szóval apád elvert téged baseball-ütővel, meg ilyeneket mondasz. És még te vársz. Aztán tegnap még följössz hozzám zabálni. Nem inni kell, nem inni, hanem kitalálni valami megoldást, érted? Én kitaláltam, aranyapám.